Mielőtt a himnusz énekléssel bezárnánk a ma estét, az elején a polgármestert hívtam önök elé. Most az alpolgármester akar egy mondat erejéig beszélni. Köszönöm szépen a türelmüket. Valójában egy megható este volt, látván, hogy annyi gyerek, és még egyet se látok, hogy áll most többi valószínű, hogy tetszett. Amit a jubilát énekelt, hogy magyarok vagyunk, élni akarunk. 150 éve többé valószínű, hogy ezt a szót használták márciusban, de én úgy látom, hogy Marosszentgyörgyön az élet kezd jobban és jobban éledni. És ahogy észrevettem, és többé valószínű, hogy jövőben egy kicsit többet tudunk adni a szentgyörgyieknek, próbálunk, úgy egyeztünk meg Szabdújba, hogy a 4 év alatt több és többet fogunk tenni, de mint új RMDSZ elnök, megígérem, hogy a magyarságot Szentgyörgyön próbáljuk összefogni, és ne legyenek széthúzások.